Sziasztok gyerekek! Nagyon érdekelnek az emberi sorsok, és hát főképp a minden sors különleges, de főképp a rendkívüli sorsok. És egy ilyen sorsról olvastam egy megrázó tudósítást, megint valamelyik bulvár labban a neten. Arról szólt, hogy ha jól emlékszem, Angliában él egy kisfiú, aki egy különleges, idézőjelben nézve betegséggel született, hogy nem érez semmiféle fájdalmat. És ugye az ember elsőre azt mondaná, na és hát mi a baj, hát ennél jobb nem lehet, itt fáj, ott fáj, foghúzás, stb. És hát mi ebben a probléma, mondaná az ember nevetve. És ugye a cikkben nagyon szépen levezetik, hogy ez egy szörnyű csapás neki, ugyanis nem érez fájdalmat, így bármikor meghalhat. Nem veszi észre, hogyha például tűzbe rakja a kezét, hogy elég, csak nézi, és nem érzi a fájdalmat. Tehát nagyon sokszor kerülhet olyan veszélyes helyzetekbe, amikor épp a fájdalom érzete menti meg az embert a haláltól, és ekkor esett le nekem a tantusz, hogy ez az, hogy mi mennyire harcolunk a fájdalmak ellen és a szenvedés ellen, pedig pont a szenvedés és a fájdalmak mentenek meg minket a szellemi haláltól. Ahogy a fizikai életben és a fájdalom érzete nélkül, ugye, ha teljesen ki lennének kapcsolva a fájdalmaink, akkor elvesztetnénk az életünket, mert ugye nem vennénk észre, hogy levágtuk a kezünket, vagy megégettük, vagy a villám csapott meg, vagy megrázott a villa, az elektromosság, ugye régebben voltak ilyen ócska készülékek, az ember hamar elkapta a kezét, ha megrázta egy kicsit az áram, és akkor még nem menekült meg. Aki meg ugye ezt nem érzi a fájdalmat, az vidáman fogja tovább, és az áram pedig agyonvágja. Tehát hatalmas nagy jelentősége van az életünkben a fájdalmaknak, és ez nem csapás és nem büntetés, hanem ez a Jóistennek a kegyelme és segítő eszköze, hogy megóvjon minket a szellemi haláltól. Ezért bármilyen szokatlan gondolat is elsőre hálát kell adnunk érte, hogy menj, Atyám, köszönöm szépen, hogy ezekkel biztosítod, hogy a szellemi halálba nem merüljek el végleg. Sziasztok gyerekek, hello!